Jó estét kívánok, üdvözlöm Önöket! Példátlan összefogás, jó szervezettség, szakértelem, ez jellemezte az árvízi védekezést, ezt mondta a miniszterelnök mai rádió interjújában. Egyébként a szakemberek a folyó déli szakaszán gyors apadásra számítanak. Gondolom, hogy az igen meleg időjárás is számít ilyenkor, bár én nem vagyok ennek szakértője. Bakondi György a vendégem, jó estét kívánok, üdvözlöm! Gyors lesz az apadás? Ez különféle tényezőktől függ, az egyik, amit ön említett, hogy lesz-e erőteljes csapadéktevékenység, a jelenlegi meteorológiai előrejelzés szerint nem lesz, hanem egy igen forró, száraz időszak következik, ez szerencse is. Másrészt az is kérdés, hogy a Duna felsőbb szakaszain esetleg lesz-e csapadéktevékenység, egy bizonyos csapadéktevékenység ott van. Ez első, alapvetően igen, ködeső, hát alapvetően első, és az esetleg olyan hatása lehet, hogy valamennyit lassít a lapadáson, tehát újabb árhullám nem fog bekövetkezni a Dunán. Egyébként az árvízi védekezés az, és annak az eredményes mi volt, az mind múlik? A jó szervezésen? Három időszakon múlik különben. Az első időszak az, amelyik nem annyira látványos, mint maga a védekezés. Ez a felkészülés. Hát ugye volt most azért időnk arra, hogy észleljük, adatokat szerezzünk be, összehasonlító elemzéseket végezzünk arra, hogy milyen víz várható, hiszen Németországban, Ausztriában hatalmas víz látható volt, még a televízióban is, persze a partnerszolgálatoktól is megkaptuk ezt. Erre azért volt szükség, hogy a védekezés terepszakaszait ellenőrizzük, beazonosítsuk azokat a pontokat, mondjuk például 64 olyan üzem van, amelyik veszélyes anyagokkal dolgozik a Duna mentén, vagy vannak, milyen állapotban vannak a gátok, hol zajlanak gátrekonstrukció, hol várható gáttal összefüggő problémák. Megkezdődött a logisztikai előkészítés, óriási mennyiségű anyagot. Hát én csak úgy mondom, hogy tehát ahhoz, hogy egy ember sikeresen dolgozzon a gátor, legalább 4 háttérember kell, aki ezt a több mint 10 millió homokzsákot, élelmiszert, rádiórendszert, egészségügyi biztosítást helyszínre viszi. Megterveztük az erőkeszközök átcsoportosítását, szállítókapacitásokat, beszerzések zajlottak, stb. A második szakasz a védekezés, ott nagyon fontos a vízügyi szakértelem. Tehát a magyar vízmérnöki kar, ez egy Európa szerte híres, nagyon nagy nevekkel és nagyon profikkal. Tehát itt most nagyon fontos volt, hogy a várható vízállást prognosztizálni tudjuk azért, hogy méretezni lehessen a gátakat. Másrészt a beazonosított veszélyhelyzeteknél, veszélyes helyzeteknél pedig mód volt arra, hogy erősítsünk. Ez most egy ország megtanult ezeket a vízügyi szakifejezéseket, hogy bordás, meg támasztás, meg ellennyomó medence, meg talpszivárgás. Ön is most tanulta meg? Azt mondja, hogy itt remek vízügyi szakembereink vannak, igen, tudjuk. Ön nem vízügyi szakember. Ön feladata mi volt ebben a védekezésben? 1999 óta foglalkozok árvízi védekezéssel. Hogyne volt már ilyen megbízatása? És azt követő időszakkal is, mert ezt nem említettem, hogy most van a harmadik időszak, amikor az eredeti állapotot próbáljuk minél ütemesebben visszaállítani. Azt hiszem, hogy a vízügyi szakértelem az pótolhatatlan, tehát én szerintem, aki nem vízépítő mérnök, és ezen belül is nincs a Dunán tapasztalata. De ez önnek nincs, akkor az ön feladata én ebben? Én nem a vízért feleltem, nem a vízügyi beazonosításért, hanem annak a óriási erőszpontosításnak és vezérlésnek, szervezésnek a lebonyolításáért, amelyik az erők és az eszközök kellő időben, helyen és megfelelő módszerrel, vezetettséggel történik. Tehát nyilván ez egy csapatmunka, tehát a vízügyi óriás szakemberek pedig adták a pontos információkat. Így van, de hát emellett millió más szakember, tehát nyilván rendőri szakértők kellettek, akik a közbiztonság fenntartását, kellettek egészségügyi szakemberek a balesetek, kellettek aztán informatikai szakértők, kellettek egyéb üzemanyag, gépjármű, élelmezések, szóval ez egy elég. És mire kellett a miniszterelnök? A miniszterelnök az ország vezetője, hát gondolom, hogy tudja, hogy minek kell egy miniszterelnök az országnak. Azt kérdezem, hogy amblok a miniszterelnök, minek kell egy országnak, hogy ne kéne az árvízi védekezés szempontjából. Ugye elhangzott az a mondat, hogy itten utasítást ön és Orbán Viktor adhat ki, de hát ő meg aztán, tehát ön már harmadjára foglalkozik az árvízvédelemmel. Annál sokkal több. Nagyon-nagyon éles helyzetben, amikor aztán... Azért 2000-ben az évezred legnagyobb tiszai árvize, 99-ben még, bocsánat, egy özönvízszerű esőzés és ezzel kapcsolatos villámárvizek.
2001-ben a Beregi gátszakadás és az annak követő újjáépítése, 2002-ben a Nagy Dunai árvízlevezérlése, 2010-ben a Borsodi árvízlevezérlése, az idei valamennyi magyarországi folyó árat, azzal összefüggő villámárvízes, és most ez. Na, tehát azért az legalább hetedik nagy árvíz, amivel kell. Az előbb ön mondott egy hármas számot, hogy harmadjára kapja ezt, azért mondhatom, akkor három árvizet kapott eddig képletesen szólva a nyakába. Szóval a miniszterelnök ilyen helyzetben, persze, hogy az ország vezetője, egyébként, hogy ott van, az ő jelenléte is több, mint szimbolikus, nem erről van szó, de mit tud csinálni egy miniszterelnök a védekezés kellős közepén? Hát egyrészt ön elmondta, hogy mi a jelentősége, hogy a véderők között a lakosság körül több mint 500 ezer ember került veszélybe, tehát egy ilyen helyzet az ország vezetőjének a térségbe tartózkodása, a véderőkkel való folyamatos kommunikációja, adott esetben, amire ön hivatkozik, az egyébként egy telefonhívás, Pilis Marotta kapcsolatban merült fel, hogy talán védhetetlen ez a idéglenes homokgát, amit ott felépítettek, és annak kapcsán, mivel az volt az alap elvünk egy hosszú-hosszú évek óta, én 99 óta szoktam ezt hangsúlyozni, és most is ezt követtük, hogy gátat nem adunk fel, tehát az nem létezhet, hogy mi levonulunk egy gátról, magára hagyjuk az ott élőket, hogy hát most már ezt nem tudjuk megvédeni. Éppen ezért bizonyos végletes helyzetekben, hogy most akkor feladható egy gát vagy nem, arra mondta a miniszterelnök ezt, amire ön hivatkozik. Egy munkamegosztás, egy kormányzati munkamegosztás is volt. Miniszterelnök úr az én velem együtt a legkritikusabb helyszíneken vettünk részt, végig a teljes Duna szakaszán. Több mint 5000 kilométert autóztam, úgyhogy most nagyon nem szeretek már kocsiba ülni. A belügyminiszter úr egy úgynevezett nemzeti veszélyhelyzet kezelési központot irányított, amelyben a belügyminiszter központjában volt, amelyben az összes érintett tárcai szakhatóság képviselő jelen volt, hogyha bármilyen részdöntés kell, katonai erő, mentőszolgálat, meteorológia, minden ott volt egybe. És akkor az egyes országos szerveknél, a rendőrségnél, a katasztrófavédelemnél, a Magyar Honvédségnél, vízügynél, pedig önálló operatív törzs, amelyik csak is kizárólag azokkal a feladatokkal foglalkozott. Mondjuk a katasztrófavédelem operatív törzse az önkéntesek regisztrálásától az erőkkel való manőverezésen át, a védelmi tevékenységig, a kitelepítések kézbetartásáig, tehát ez egy elég bonyolult feladat. És ez a hierarchikus rendszer csúcsán volt a miniszterelnök. Én megítésem szerint jó döntést hozott a miniszterelnök, hogy a helyszíneken járt. Milyen szempontból volt ez jó döntés? Lélektani hatása volt? Lélektani hatása is volt. Az mindenek előtt a helyi lakosság szempontjából, hogy itt van velünk az ország vezetője, akkor talán nagy baj nem lesz mégse. Másrészt a védőerők. De akkor, amikor a víz az úr? Itt azt hiszem, hogy azt mutattuk be, hogy a víz nem lett úr. Tehát megfogtuk ezt az árvizet, és ez azért szerintem eredmény komoly. Nem kis eredmény, ez így igaz. Az összefogás, a szakértelem, a szervezés minden rendben volt. Azért ez egy iszonyat mennyiségű víz volt, tehát erre készültek, azt lehetett tudni. És tudja, egy kicsit más ez a víz, mint a Tisza. Mert a Tiszán a jó megoldás, azt már megtaláltuk, meg az északi folyókon, főleg Borsó térségében, ott egy víztározó rendszer a nagyon jó megoldás. Tudnék, 1,5 millió köbméter vizet kiengednek egy tározóba, az mondjuk fönt a Duna, vagy bocsánat, a Tisza északi szakaszán kiengedjük, akkor Szolnoknál ez, mint a legutóbbi tiszai járvíznél láttuk, 70 centi. Azért ez nagyon sok. A Duna az rendkívül erős és rendkívül nagy folyam, épp ezért az ilyen típusú védekezés nem jöhet számításba. Annyira jelentéktelen mennyiséget tudunk kivezetni, hogy nem nincs hatással az árvízre. Sokat emlegette a média Győrúj falut, ahol valóban egy kritikus helyzet alakult ki, és azt tudom mondani, hogy én még ilyet nem láttam, hogy ez ugye a Mosonyi Dunáról beszélünk, hogy a Mosonyi Duna visszafele folyt. Igen, de nem kicsit, hanem nagy erővel, óriási erővel. Tehát ez egy nagyon speciális feladatot jelentett. Víz után tűz. Tesztelték az új tűzoltói védőruházatot a mai napon, és a hírek szerint a lánglovagok is beszámoltak erről, kapott azóta ön már nyílt levelet is, hát nem vizsgázott jól. Januárban, amikor ezt bemutatták, ezt a védőruhát, már utána is volt ezzel probléma, ön akkor azt mondta, hogy ezzel minden rendben lesz. Most 3 tesztből 2-ben megsérültek a tűzoltók, igaz? Nem három tesztről van szó, hanem február óta egy csapatpróbán van 300 darab ilyen ruha, az ország összes tűzoltóságán, azért, hogy méretezési, viselési, alkalmazási... De mai napon volt 3 típusú teszt.
nem mai nap, tegnap volt, de ez mindegy is, tehát most is volt egy ilyen teszt. A 300 ruhát legextrémebb körülmények között is ki kell próbálni. Akár víz, hó, de legfőképpen tűz, nem? És természetesen tűz, hőhatás, stb. Ez a mai prób, vagy a tegnapi próbán is azt mondta, összes jelenleg rendszerben levő ruhához képest viszonyítottuk. Vannak olyan extrém körülmények 300 fok fölött, amikor például a MOS rendszerbe álló, rendszerben lévő, tehát nem a csapatban alkalmazott, két típus van kint a tűzoltóságoknál, azok például kigyulladtak, tehát égett a ruha. Hát ez, akkor az nem, ez nem ruha. Az van most rendszerben. Ez az új, amit most kísérletként néztünk, ez ennél inkább ilyen zöldes színű olvadás keletkezik a hő, ilyen de nagy hőhatása. De megsérültek a tűzoltók, az igaz nem, vagy nem igaz? Nem sérültek meg, hanem bőrpír keletkezett. Ez úgy képzelje el, hogy a ilyen borzasztó hőhelyzetben izzadás lép föl, és az izzadás forrósodik, az izzadság forrósodik úgy föl, hogy bőrpírt okoz. Ez Vapenton kerőccsel szokták kenni minden ruha. Tehát olyan ruha, amelyik... Jól vizsgázott ez az R13-as elnevezésű védőruha, vagy sem, amikor a régiekkel hasonlították össze. Én azt olvastam, mondom, a lánglovagok számoltak be róla, hogy megsérültek a tűzoltók, hogy nem jó ez a védőruha. Én nem tudom eldönteni. A bőrpír az persze... Döntsék ezt el a szakértők, ez egy nemzetközi tesztelt anyagból volt kitűnő minőségű ruha. Nem rendszeresítettük még a katasztrófa védelmét, azt szolgálják ezek a tesztek, hogy eldönthessük. A próbát egyébként maga gyártó és az alapanyag előállító. De ön mit mond? A bőrpír alapján mit mond? Jól vizsgáztak ezek a ruhák? Azt mondom, hogy vizsgálni kell további körülmények. Mondok egy példát, tehát ugye légzőkészülék van a tűzoltókon, hogy lehet, hogy ezt, ahol a pánt van, amelyik lenyomja a ruhát, azt újabb betét rátételével kell megerősíteni, hogy ne nyomódjon le, ne keletkezzen hőáttétel. Én azt gondolom, hogy minden tűzoltó ruha akkor jó, hogyha a viselői azzal elégedettek, biztonságban érzik magukat, és mindaz a mai minőségnek, tehát a nyugat-európai minőségnek megfelelő teszt eredménnyel rendelkezik. De ez már olyan? Ez olyan. Az anyag olyan. Az anyag olyan. Most azt vizsgáljuk, hogy most például kell, most olvastam ezzel kapcsolatban ilyen részletes szakértő véleményt, de próbálom a kedves hallgatók számára világosan magyarázni, hogy például méretezés sem mindegy, vagy hogy mit vesz alá, vagy mennyire extrém az a helyzet. Tehát, jó, de ezt nyilván a próba alkalmával lesz. Ezek azért, a próbák zajlanak, most semmi másról nincs szó. Azért mondtam, hogy kapott egy nyílt levelet is, mert kapott Árok Kornéltől, aki tűzoltó volt, és ő azt mondja, hogy már pedig nincsenek. Pártelnök most. Mondom, tűzoltó volt, és most valóban egy pártnak a tisztségviselője, társelnöke, de hogy ő azt mondja a szakmai alapokon, hogy nincsenek biztonságban a tűzoltók, ezért felhívja önt, hogy álljon ki egy tűzpróbára vele. Hát ő a régi védőruhában, ön pedig az maradjunk újban. Ilyen komolyan, tehát nem egy viccről beszélünk, hanem egy komoly kérdésről. Legutóbb a Petróci témát hívta ki egy ugyanilyen tűzpróbára a kis szóvivő kislányt, most állítólag, én nem olvastam ezt a levelet, de állítólag engem. Én azt hiszem, hogy a mi kötelességünk az, hogy a tűzoltók biztonságáról gondoskodjunk, és nem szeretnénk ezt ilyen pártpolitikai ütközetek szinterévé tenni a tűzoltók védőruháját. Felelősséggel fogunk döntést hozni, minden tesztet lefolytatunk annak érdekében. De pont egy ilyen tesztért nem vállalja be ezt a próbát. Gondolja, hogy egy pártelnök, esetleg a más pártelnököket is hívjunk erre a tesztre. Nem. Én azt hiszem, hogy ez komolytalan dolog, maradjunk a komoly dolognál. A tesztnek olyannak kell lenni, hogy minden szabványnak megfeleljen, és a tűzoltók is biztonságban érezzék magukat a ruhában. Hát így legyen. Köszönöm szépen, hogy én itt is volt. Köszönöm.